Te csapnivaló! Te vagy a csapnivaló! Téged csapnivaló! Sziasztok! Én Zalus vagyok, itt ülmettem Gáspár, ez pedig itt az IGN Start, melyben a szokás szerint megbeszéljük a hét legfontosabb játékos megjelenését és filmes bemutatóit, utána átadjuk a szót Ádámnak, hogy sztorizgasson egy kicsit a hét érdekességéről, végül pedig megválaszoljuk a hét kérdéseit, amennyire tőlünk telik. Úgyhogy adjuk neki! Emlékeztek még, hogy múlt héten mekkora rendet csináltam abból, hogy nem volt mit megnézni a moziba? Hát igen. Gyakorlatilag Ádám bevághatná ugyanezt a részletet az előző heti startból, ugyanis ezen a héten sem fogunk mit nézni a moziban, mert hát nem lesz olyan film, amit úgy nagyon érdemes lenne megnézni. Viszont a Netflixre jön a Szürke Ember című nagyszabású akciófilm. Russo testvérek mióta megrendezték az utolsó bosszúállókat, a végjátékot, azóta csak streamingre gyártanak filmeken. Igen, viszont az első kritikák nem voltak megnézőek. Nem, pedig most mondjuk azt, hogy jól nézett ki az előzetes, még az sem nézett ki annyira jó. Olyan trükkök azok olyan, úristen, annyira látszik, hogy green screen előtt vették fel ezeket az akciójelenteket, de azért mégiscsak szerződtették hozzá ugye Ryan Goslingot, meg Chris Evanst, ugye arról szól a film, hogy Ryan Gosling egy CIA ügynököt alakít, aki megtud bizonyos dolgot, ezért állítják az egykori kollégáját, akit ugye Chris Evans játsza, meg a világ összes fejvadászát, úgyhogy ilyen John Wick-szerű történetre számíthatunk, és így végigüldözi a fél világon, és lerombolják fél Prágát ugye az előzetesben. Hát meglátjuk. Ilyen látványos akciófilmnek tűnik, de azt írták tényleg a kritikák, hogy egy teljesen üres film, nem tudom, hogy így a Russo-k akkor mit láttak ebben. Igen, viszont mivel Netflixen lesz így. Ja, hát leülünk, megnyomjuk a gombot, aztán nézzük, lehet, hogy second viewing lesz belőle, nem tudom. Mi azért megnézzük, kritika lesz, videós nem biztos, írott biztos, hogy lesz belőle. Ezen kívül még lesz egy sorozat folytatás, nagyon kevesen ismerik szerintem Magyarországon a Próbálkozások című Apple TV Plus-os sorozatot, ennek a harmadik évada jön, én imádom, Richard Curtisnek a stílusát sikerült átmenteni egy sorozat formában, tehát hogyha tetszett az Igazából szerelem, vagy a Nothing Hill, vagy ezek a filmek tetszettek, akkor mindenképpen adjatok egy esélyt a próbálkozásokkal. Próbálkozzatok meg a próbálkozásokkal. Egy fiatal párról szól, akik megpróbálnak örökbe fogadni a gyereket, és szembesülnek azzal, hogy hát baromi nehéz. Spoiler, a harmadik évadban már, ahogy néztem az előzetest, itt már sikerül talán találniuk a gyereket, de újabb problémákkal szembesülnek, tök cuki a sorozat. Ennyit tudok ajánlani a héten, úgyhogy át is adom a szót Gáspárnak. Inkább játszunk. Izgalmas játékokból nem lesz hiány. Na, végre! Igaz, nagy triplá címekre nem kell számítani, viszont érkezik a Stray, ami a... Hát ez egyik legcukibb játéknak tűnik egyébként, ami így 2022-ben. Láttam egy videót, ami a cicával le lehetett lökni tárgyakat az asztalról, hát ez legjobb neki. Igen, és azzal fogok én szórakozni. Dedikált nyávogásgomb lesz, és trófé is jár érte, hogyha 100-szor nyávogtok vele. Hát 3 percig minden tartom. Mindenesetre, aki nem tudja, hogy miről van szó, egy... Skiffy kalandjáték, amiben egy cicát fogunk irányítani, van egy kis robot társunk is, és egy ilyen nagyon fura világban, ahol ilyen androidok élnek, ott kell majd érvényesülnünk, persze vadásznak is ránk egy csomó logikai. Várjál, akkor feladat. Ez egy Jedi Fallen Order, csak macskával? Na egyébként igen. Fénykardunk nem lesz, bárki tudja. Ki tudja. Ja, szóval a Stray az nagyon-nagyon cukinak ígérkezik, és hasonlóan cukinak ígérkezik az Endling is. Igaz, az nem ennyire elrugaszkodott sztorival állt elő, hanem azzal, hogy egy róka anyukát alakítunk, akinek megszületik 3 kölyke, és a nem túl távoli jövőben járunk, ahol a rókáknak már nincs élőhelye, mert az emberek kipusztítottak mindent, amit csak lehetett, és lényegében a kicsiket kell felkészítenünk az életre, egy csomó logikai feladat, egy csomó lopakodással, még minden. Elképesztően stílusos grafikája van, ilyen kis rajzfilmszerű cucc, és hát mit mondjuk, tényleg cukinak tűnik ez is nagyon, nagyon, főleg a rókakölykökkel. Tehát akkor rókázhatunk is, meg cicázhatunk is. Tök jó. Igen. Lesz más is? Igen, lesz más is. Megérkezik az As Dusk Falls című, hát ez egy kalandjáték lesz, igaz, nagyon különleges látványvilággal, ugyis ilyen álló képek egymásra animálásával meséli el a sztorit, ami állítólag tele lesz árulással és családi drámával, ugyanis egy rablás, egy rosszul esült rablásnak a történetét fogjuk majd átélni benne, és a döntéseink mentén alakul majd a sztori, és általában elég kemény kérdéseket tesz föl. Egy indie címről van szó, úgyhogy ne a látványban keressétek, bár az tényleg különleges lesz, hanem inkább a játékmenetében, vagyis a sztoriában pontosabban, amit azt ígérik, hogy nagy meglepetésekkel lesz tele. Szupi. A Strayről még azt tudni kell, hogy benne lesz a PS Plus-ban,
és ugye szeptemberben dobozos változatban is megjelenik, úgyhogy válogathatunk a különböző megoldások között. Igen, a PS Plus Premium vagy extra előfizetéssel lényegében kockázat nélkül kipróbálhatjátok, úgyhogy ennyit biztos, hogy abszolút meg fog élni. Szerintem az lesz az első, hogy ezzel játszani fogok, és lökögetem le a tárgyakat. Igen, meglepően sokan várják. Amit még érdemes megemlíteni, a Bright Memory Infinite című, hát ez egy akciójáték, amiben elég sok minden van, egy FPS-ről van szó, amiben autót vezethetünk, közelharc van, vannak szuperképességek, lövöldözések. A trükkje az, hogy nagyon rövid a játék, tehát ilyen tényleg másfél óra alatt végigvihető. Roguelike? Nem, ez egy full FPS akciójáték. Ugyanakkor tök jól néz ki, elképesztően kidolgozták azt a kevés pályát és játékmenetet, amit kapunk benne. Szóval egy próbálkozást megér, igazából Next Gen konzolokon jelenik most meg Switchre, úgyhogy... De ez akkor valami csökkentett áron legalább, hogyha már ilyen rövid? Igen, ez nem teljes áru játék lesz, úgyhogy ha felkeltette az érdeklődéseteket a trailer, akkor tegyetek vele egy próbát, a tesztünket egyébként megtaláljátok az oldalunkon. Na, szupi. Most pedig átadjuk a szót Ádámnak, hogy sztorizgasson egy kicsit a hét érdekességeiről. Ha hiszitek, ha nem, a héten tízesztendős lesz a Sötét Lovak felemelkedés, ugyanis 2012. július 20-án mutatták be az amerikai mozikban Christopher Nolan filmjét, ami pontot tett a 2005-ben útjára indított Batman trilógia végére. Ezért úgy döntöttünk, hogy hozunk nektek pár érdekességet a film kapcsán, ami ki tudja milyen lett volna, ha 2008. január 22-én nem történik tragédia. A Sötét Lovakban a Jokert fenomenálisan alakító Heath Ledger egy szerencsétlen gyógyszerkombináció bevétele után elhunyt. Márpedig a Sötét Lovak végén csupán elfogták, könnyűszerrel vissza lehetett volna hozni, és az eredeti tervek is arról szóltak, hogy Joker felbukkan a folytatásban. Ledger halála azonban keresztül húzta a számításokat, és mivel nem akarták másnak adni a szerepet, egy ponton Nolan azon is elgondolkozott, hogy CGI és fel nem használt képsorok segítségével támasztja fel a bűnbohóc hercegét, ám végül elvetette ezt a tervét, más főgonoszt kellett választani. A Warner a Sötét Lovak sikere után érthető módon egy hasonlóan intellektuális ellenfelet akart Batmannek, például Rebust, akinek szerepére ki is nézték Leonardo DiCapriót, aki ráadásul az eredetben már dolgozott együtt Nolannel. A direktor azonban más irányba indult, olyan ellenfelet akart a denevérnek, akinek már a jelenléte is súlyos és érződik a vásznon, így esett a választás végül Bane-re, akit Tom Hardy remekül formált meg a filmben. Mindennek pedig már 10 esztendeje. No de ennyit a triviákról, most visszaadom a szót Gáspárnak és Zalusnak. Köszönjük a szót, Ádám, jöjjön is a kedvenc rovatunk, a... Gyors kérdések, gyors válaszok. Reméljük gyorsak lesznek. Hogyan tudnák a fizikai adathordozókhoz hasonlóan az online megvásárolt filmek meglétét bebiztosítani? Hát ez egy jó kérdés, mivel pont most robbant ki egy kisebb botrány azzal kapcsolatban, hogy a Sony-ról lekerültek a stúdiókanálnak a filmje, amiket már megvásároltunk, úgyhogy nem lehet tudni, hogy mit hoz a jövő. Én ugyan rendesen bevásároltam az iTunes-on különböző filmekből, de azért inkább ilyen akciósabb csomagokat vettem meg. Teljes áron nagyon kevés filmet vásároltam meg, pont abból kiindulva, hogy hát nem tudhatjuk, hogy mondjuk 10 év múlva még létezik egyáltalán majd az iTunes, hogy kitalál valami teljesen új dolgot, és megint mindent lehet újra megvásárolni. Kell olyan messzire menni, a Ubisoft most 15 játékát elérhetetlenné tette, régebbi játékát, és ráadásul úgy, hogy mondjuk a DLC-ket sem lehet hozzá megvásárolni, hiába van meg az alapjáték, utána nem fogod tudni megvenni a DLC-t, lekapcsolták az online szervereket, tehát a multival nem tudsz játszani, és egy pillanatra úgy tűnt, hogy az Assassin's Creed Liberation-t úgy eltüntetik, hogyha megvolt, akkor sem tudsz vele játszani, aztán gyorsan a Ubisoft kiadott egy közleményt, hogy nem, aki már megvette, azzal tud játszani, de aki megszerette volna, az még szeptemberig megteheti, és utána elérhetetlenek lesznek ezek a játékok. Szerintetek mi lehet az oka, hogy a DC végleg lemondott a Marvel-féle univerzum építésről? Hát nagyon egyszerű a válasz, egyszerűen belebuktak. Ugye Zack Snydernek volt egy elképzelése, két nagy Justice League filmet vizionált maga elé, amiben az összes korábbi szuperhős film találkozott volna. El is kezdett dolgozni az elsőn, aztán tudjuk, hogy mi lett a vége. Abból láttunk egyébként ugye egy ilyen jó hosszú változatot az HBO Maxon, és az alapján azt mondtam volna, hogy én szívesen megnéztem volna a folytatást, de a DC-nél máshogy gondolták, más nyelvezetben kezdtek el gondolkodni. Az a baj, hogy ott a Warner-nél meg a DC-nél egymást adogatták a kilincset a vezetők, a döntéshozók, és nagyon le akarták kopintani a Marvel-nek a receptjét, és így beszántották az egészet, mielőtt még igazából kibontakozhatott volna. Kicsit olyan volt, hogy nem volt egy egységes víziójuk. Nem volt egy olyan ember, mint Kevin Feige, aki így
így valahogy ezt így össze tudta terelni. Egyébként szerintem még nem késő most, ugye rengeteg olyan film készül, ami ilyen nagyon lazán kapcsolódik egymáshoz. Szerintem akár idővel, hogyha tényleg megtalálják az arany középutat, újra össze lehet kötni őket esetleg egy nagy össznépi film keretében. Meglátjuk. Szerintetek lesz Thor 5? Ha igen, maradt Taika Waititi a rendezői székben? Szerintetek miről fog szólni? Hát pont most nyilatkozott Taika Waititi arról, hogy őt is, meg Chris Hemsworth-ot is meglepte, hogy a Thor 4-nek a végén megjelent ez a felirat, hogy Thor még visszatér, így összenéztek, hogy what? De utána azt mondta, hogy hát végülis meg is csinálhatná a Thor 5-öt, de egy feltétele, hogy Chris Hemsworth is visszatér. Hát jó, ez valószínűleg. Illetve azt mondta, hogy valami nagyon meglepő sztorinak kell felbukkannia, illetve nagyon meglepőnek kell lenni a sztorinak, hogy újra kézbe vegye. Mondott is egy példát, hogy esetleg lehetne egy 5 millió dollárból kihozott kis road movie, olyasmi, mint a Nebraska, ez egy fekete-fehér, ilyen több Oscar-díjra jelölt darab. Ne olyan legyen, illetve biztos, hogy nem olyan lesz, de megint csak poénkodott, de biztos, hogy ha el is vállalja, akkor valami nagyon különleges dolognak kell lennie. Ugyan nagyon ritkán fordul elő, de jelen esetben a The Last of Us Part 1 jóval a megjelenés előtt aranylemezre került. Mi az oka annak, hogy a célnak kitűzött megjelenési dátum előtt nem adnak ki egy játékot, ha teljesen készen van? Nos, ez nem olyan egyszerű, hogy ha elkészül egy játék, akkor nosza, már is dobjuk piacra. Nyilván figyelembe kell venni a marketinges, meg az üzleti tervet, a befektetőknek az érdekeit, meg azt, hogy mikor teljesített a legjobban a játék. Nyilván az év végét szokták preferálni a nagy címek, de hát azt is nézni kell, hogy mi fog akkor megjelenni, jön-e olyan játék, ami esetleg vetétás lehet, konkurencia lehet, és akkor az a bevételt csökkenti. Figyelembe kell venni, hogy a pénzügyi negyedévek hogy alakulnak, hogy a befektetőknek milyen számokat tudnak mondani. Ezek mind nagyon-nagyon fontos szempontok, és hát nyilván azért egy játék az, hogy elkészült és lemezre került, onnantól kezdve be kell indítani a marketing kampányát, el kell indítani a különböző magazinoknál, különböző felületeken a hirdetéseket, és ezek nem mennek egyik pillanatra a másikra. Szóval az tényleg jó hír, hogyha valami aranylemezen van és kész a játék, de a megjelenésig még rengeteg-rengeteg minden tennivaló van, és hát van egy terv, ami szerint ezek megjelennek. De ugyanakkor jó érzés, hogy látod, hogy már jóval a megjelenési időpont az jót szokott jelenteni. Igen, jót jelent az, hogy már kész van a játék. Kivéve a Cyberpunk esetében. Aranylemezen van, aranyos lemezen. Ez valószínűleg azért jó össze lett rakva. Van opció, hogy ezt a két embert lecserélik? Műsorvezetőnek csapni való mindegyik. Te csapni való! Te vagy a csapni való! Szerintetek Ábel visszatérhet a Robitus szín, de miért reklámjába? Te én egy egész franchise-t tudnék elképzelni. Ugye van a de miért, akkor a de miért tebb, de miért tokiói hajsza, de miért 4, DM5, miért 6, de miért Hobbs & Shaw, és akkor végül lenne egy ilyen nagy kétrészes lezárás. A végső miért. A végső miért. A hét tényleges kérdését Mede Marcell tette föl, aki egy elég fogós kérdéssel állt elő, ugyanis azt pedzegette, hogy ha Thanos az univerzum élőlényeinek a felét elcsettintette, az emberiség pedig csak egy kis részét képezi ennek a rengetegnek, akkor hogy lehet, hogy ennyi milliárd ember eltűnt, és miért nem csak arányosan egy-két ember ebből az univerzumból? Jó, ez megint egy olyan filmes dolog, amikor így a fizikát el kell engedni, tudjátok, mint az Állharcban, amikor kicserélik egymás arcát, és még és aztán vissza is. És vissza is cserélik, és teljesen más a fogazatuk, a testalkatuk, a beszéd, jó, kapnak csippet, meg minden. Tehát nem lehet az, hogy kicserélik egymás arcát, és ugyanúgy néznek ki. Így a Thanos csettintésén is el kellett azt engednünk, hogy most ez matematikailag hogy állja meg a helyét. Tényleg, hogyha azt veszük, hogy mondjuk az univerzumban él 1 billió élőlény, most mondtam egy számot, ennél valószínűleg jóval több, és mellette van ugye 8-9 milliárd ember, és mondjuk Thanos random csettintene el ebből 50%-ot, akkor az alomban csak néhány embert érintene. Mert itt tényleg random kiválogatunk, mondjuk az emberiség 8-9 milliárd, de van egy olyan faj, ahol mondjuk 8-900 milliárdról, lélekről beszélünk, ott valószínűleg többen tűnnének el, mint az emberiségből. De nem így képzelt el Thanos a csettintést, ő úgy gondolta, hogy minden egyes faj, nem lett ez így artikulálva, de ezt így kellett értelmezni, minden egyes fajnak a fele eltűnik. És hát a szokásos mantra, ha ez így történt volna, akkor nem lett volna film, mert... Ja, így eltűnt volna egy-két ember, és akkor... Hova tűntek? Béla, hol van? Ja, egy ilyen nagyon-nagyon érdekes főgonosz volt Thanos ilyen szempontból. Ugye azért volt jó kifutás az végtelen szagának, mert így meg is lehetett érteni, amit ő akart. Tehát úgy túl zsúfolt volt a világ, túl sok fogyasztói társadalmat is egy kicsit
kritizálta, meg túl sok torzsalkodás volt a különböző népek között, háborúk, stb. És hogyha eltűnt volna a népességnek a fele, akkor így a távolságok is megnőttek volna, és így jobban elfértünk volna egymás mellett, úgyhogy Thanos őrületét bizonyos szinten meg lehetett érteni. Meg hát így megvolt a drámai súlya a dolognak, az, hogy a körülötted lévő emberek fele eltűnik, tehát abban mindenféleképpen elvesztesz olyan szeretteidet, aminek már súlya van. Ja. Olyannyira súlya volt, hogy még a negyedik fázisban is hatással volt a különböző eseményekre. Úgyhogy nagyon szeretnénk, hogyha, erről csináltunk egy külön videót egyébként, hogy a negyedik fázis nem áll túl jól ilyen szempontból, nagyon szeretnénk, hogyha belépne a képbe valami olyan átfogó történetszál, vagy egy olyan főgonosz, aki tényleg elég nagy súlya rendelkezik. Marcellnek nagyon köszönjük a kérdést, természetesen ajándékot küldünk neki, méghozzá az Agents of felajánlásával. Ezt a Vissza a jövőből ismerős Sapit. Vissza a kettőből ismerős. Pontosabban így, ami szintén egy tudományos film, úgyhogy ha ezt a fejére dobja, akkor valószínűleg hasonlóan jó ötletek jutnak majd eszébe. És van neki egy második funkciója, lehet vele scratchelni. A kérdéseket továbbra is várjuk, de az Agent Shopra se felejtsetek el felnézni, ugyanis most jó barátok és a kutyusoknak való termékek is érkeztek, úgyhogy biztos találtok valami jó cuccot. És ne felejtsétek el, továbbra is várjuk a 7 kérdéseit ez alá a videó alá, a 7 kérdése hashtaggel. Próbáljuk megválaszolni őket a magunk módján. Hol tudományosan? Hol anélkül. És jövő héten újra találkozunk, addig is. Sziasztok! Sziasztok.